most mint egy kis csiga itt már húzok éppen előre. Menj tovább, majd a kocsi után jobbra. Azt, itt van még egy, a mocsok keci. Ebben már nem mentem bele. Mennyi HP-n maradt? Ő nagyon sok amúgy, épp hogy csak Nyissam a egy ilyen. kaput? Talán, bazd meg, lőnek rám. Vagy mi a fasz volt ez? Lőnek. Nem tudom mi volt ez, valami furcsa becsapódás hang volt. Vagy valakitől jött ez a hang? Ez a röccsenés. Aha, valaki lő. Azt épp ezt Valahonnan. elejted a szögeket. Akkor csak elnézek arra fele. Nem, ez Garrison-tól jön. Micsoda? A hangok. Milyen hang? Amikor hallatszik, akkor fölvillan a neved. Hát nem tudom, az előbb itt volt egy tyúk. Csúk, van egy csúk. Lehet, hogy egy az éjtikot hallottad. Pikot. Azt már hallottam a tyúkra. A tikot? Aha. Azt a mocskos eget. Nem, itt ez tényleg ide lőnek rám, bazd meg. Ki melyik őtök szabad, bazd meg? Föl se tudok kúszni, bazd meg. Mindenütt aknák vannak. Azt a kurva. Anyám borogas. Ó, te. Ti lőttök rám? Igen. Éken, ők. Én. Jóti, bazd. Nem megy. Nézd meg ott látszom az Orion, és akkor látod, hogy Hülye Igor.